Na hát, szevasztok! A mai alanyunk ez az Energy Cola lenne, vagy micsoda, ami a Spárból származik, vagyis S-Budget, vagy mi a nyavaja. Annyit el kell mondanom róla, hogy amint megláttam a boltba, körülbelül egy röhögőgős rohamba törtem ki, de ez most nem lényeges. Szóval valami nagyon komoly ízvilágra számítok amúgy is. Viszont azt el kell mondjam, hogy én most nem tudom eldönteni, hogy akkor most ez egy energiaital, vagy csak szimplán kóla, mert hogy ugye Energy Cola, és így nem tudom, mert hogy amúgy a kólában is van ugye koffein, és attól lehet arra is mondani, hogy energiaital. Szóval én most nem tudom, hogy ez csak egy kólaízű lé lenne, vagy egy kólaízű energiaital, vagy nem tudom, hogy kimondani, szóval nem tudom, hogy ez külön úgy az energiaital kategóriába sorolható-e, amiről én csinálok teszteket, vagy kóla kategóriába. Na mindegy. Szóval az a lényeg, hogy már ez egy kuriózum lenne, mert csodás, gondolom nagyon jó lehet az ízvilága is. Kinézetre semmi extra, ez az S-Budget nyavaja. 990 forint, azért annyi nem, csak 99 forint. Hát szerintem amúgy kicsit jobban néz ki, mint a Tesco-s energiaitalnak a kinézete, de szóval semmi extra. Aminek viszont én örülök, hogy színezett ez a kupak, sőt az a kis nyavaja ott, az ki is van vágva. Na akkor most kérünk fókuszt. Na, és most olvasni fogunk. Úgyhogy én is lássam. Így jó. Energy Cola, kólaízű, koffeintartalmú, szénsavas, alkoholmentes ital. Magas koffeintartalmú, amúgy 32 mg szokott lenni, szóval azért annyira nem magas. Fogyasztás gyermekeknek, verandós vagy szoptató nőt, valamint magas vérnyomásban szenvedők, szívbetegek és koffeinérzékenyek számára nem ajánlott, alkohollal kevert fogyasztása nem javasolt, 250 ml ital, 65 milligramm koffein tartalmaz, amely egy csésze presszó kávé koffein tartalmának felel meg napi 2 doboznál, ne fogyasszon többet. Első doboz, úgyhogy nem rossz. Összetevők: ivóvíz, cukor, étkezési savak E330, E338, széndioxid minimum 3 g per liter, savanyúságot szabályozó anyag, trinátrium citrát, aroma, koffein, színezék, szulfitos, ammóniás karamell, guaranama, guarana kivonat, elnézést, aroma, tartósítószerek, nátrium, benzoát, meg a tápértékek, amit nem olvasok föl, minőségét megőrzi, bla bla bla, és ugye 250 ml csodás, és ugye ez az alján körbefutó, fekete, piros színekkel domináló csodás felirat. Na, nem is húzom tovább, fölbontom, mert én is kíváncsi vagyok, hogy mennyire lehet gáz, és hát remélem fölbírom bontani. Egyelőre nem úgy fest. Hú, ehhez lehet, hogy kellett volna valami célszerszám, hogy fölbírjam bontani. Kézváltás. Hirtelen azt se tudom, hogy mihez nyúljak, vagy mi van itt kéznél, de hogy ezt így... Hoppá. Hogy ezt így hogy fogom kibontani, azt nem tudom. Közben figyelni kéne a kamerára is. Na jó van. Akkor... Elnézést kérek, de valahogy oda kellett jutnom valami célszerszámért. Ha még így sem fog sikerülni, gyerekek.
Ha, na most már találjuk. Jó, köszönjük a tollat. Jó. Ez így konkrétan elferdült. Aha. Elnézést, de az a kis nyavaja. Hú, hát így most az ujjamról megszagolva borzalmas az illata. És megszagolom innen. Hú, ennek már az illata is rossz, hát újról megszagolva előbb rossz volt, innen most már talán olyan illata van, mint valami kóla ízű gumicukor nyavajának, amiről mindenki tudja, hogy eleve már az íze is borzalmas. Azért belelesek, hogy nincs benne esetleg valami gázos. Hát, csak nem lesz tőle semmi bajom. Hát, jó van, megkóstolom. Jó. Hú, az íze körülbelül, tollat elviszem, az íze körülbelül olyan, mint hogyha valami vizet innék, amit fölkever, hát mint hogyha ennyi mennyiségű vizet fölkevertem volna, mondjuk 2 korty kólával, utóíze borzadály, annyi biztos, hogy kiöntöm pohárba, hogy megnézem, hogy legalább semmi nincsene benne, jobb félni, mint megijedni, íze borzadály, szóval, hogy ez nem jó. Azt mondhatjuk, hogy talán kóla ízesítésű, mert talán valami kis kólát föl lehet benne fedezni, de nem jó. Nem ajánlom ezt senkinek, nem tudom egyáltalán energiétele, még 100 forintért sem. Szóval, hogy 100 forintért már lehet kapni kobrát például, és az energiétel is finom, és ez meg nem is tudom, hogy energiétele és kólás és borzalmas. Úgyhogy hát én nem tudom, hogy ezzel mit fogok kezdeni, talán lassan megiszogatom, de csak nem lesz tőle gondom. Na hát nem húzom tovább az időt, ilyet ne vegyetek. Sziasztok!